Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a mosolygó abúzáló, a narcisztikus kettősség, a tökéletes álca rejtett kín. Sokat gondolkodtam, ha egyetlen egy dolgot kellene mondanom. Mi az, amit mondanék, ami szinte minden narcisztikusban megtalálható? Egyetlen egy dolog, és szinte ez az összes narcisztikus hordozza. De bevallom, ezen napokig gondolkodtam, osztottam, szoroztam, míg végül a megfigyeléseimre hagyatkozva, a tudományos tényekre hagyatkozva, valamint a különféle beszámolókra hagyatkozva a narcisztikus bántalmazást elszenvedőktől. Úgy gondolom, hogy ha egyetlen egy dolgot kellene mondani, ami minden narcisztikus hordoz, és erre nagyon kényesen ügyel, az pedig nem más, mint az, hogy a külvilág felé fenntartani egy jó ember látszatát. Egy olyan emberét, aki segítőkész, aki barátságos, aki figyelmes, törődő, empatikus. Tehát ezek amúgy tök jó dolgok. Hát a bébi csak ott van, hogy ezek a jó dolgok, tehát ezeket kizárólag a külvilágnak mutatják meg. A magánéletben ebből a partnere az ég adta világon semmit nem tapasztalhat. Ezért kerülnek sokszor a narcisztikusoknak a partnerei egy padhelyzetbe, amikor megpróbálnák elmesélni a barátaiknak, hogy ők egy narcisztikus bántalmazás elszenvedői. Az embereknek a java része semmit nem tud a narcizmusról, maximum valami olyan bullshit van az emberek többségében, hogy a narcisztikus, olvastam már róla, igen, az egyik bulvár labban. Hát a narcisztikusok azok, akik imádják önmagukat, meg beképzeltek, nem? Tehát amikor egy barátodnak próbálnál erről mesélni, hogy te valójában mi az, amin átmész, mi az, amit átélsz, akkor sok esetben az áldozat egy padhelyzetbe kerül, mert amikor mondod, hogy de hát Józsi amúgy egy zsarnok, hát bántalmaz, manipulál, kizsákmányol, agresszív. A barátod hát erre csak annyit mondaná, hogy Józsi, hát mit beszélsz? Hát tök jó fej mindenkivel. Múltkor is, amikor nálunk voltatok, tudod, azon a partin, tök aranyosan viselkedett mindenkivel. Hozzám is odajött, kedvesen váltottunk néhány szót. Tehát ez az a pont, amikor az áldozatok feladják, mert nem tudják megértetni az emberekkel, hogy mi az, ami valójában történik a színfalak mögött. Ugyanis a narcisztikus az nagyon kényesen ügyel arra, hogy a külvilág az hogyan vélekedik róla, hogyan ítéli őt meg. Narcisztikus személyiségzavarral küzdő személyek viselkedésének megértése az egy mélyebb pszichológiai és szociális összefüggések vizsgálatát igényli, tehát az ilyen személyek számára elmondható, hogy rendkívül fontos, hogy hogyan ítéli meg a külvilág. És ezt a vágyat, ami bennük van, hogy a külvilág szemében ők mindenképp egy jó emberek, hát ez különféle manipulatív viselkedési taktikákkal igyekeznek kielégíteni. Tehát először is kettős élet, vagy kettős arc. Kifelé mutatott kép, és a valóság. Gyökeres különbség van a kettő között. Tehát beszélek akkor először egy kicsit a kifelé mutatott képről. Tehát a narcisztikusok azok nagyon gondosan építik fel azt a kis képet, amelyet a külvilágnak mutatnak. Milyen ez a kép? Hát ez a kép ez általában rendkívül pozitív, vonzó, ők lehetnek nagyon empatikusak, ebben a szerepben segítőkészek, magabiztosak, akik körül, tehát mindenki szívesen tartózkodik. És ezt a képet, ezt hogyan alakítja ki a narcisztikus a külvilágnak? Először is hasonlóan, mint egy pszichopata, báj és karizma. Tehát a narcisztikusok azok gyakran rendkívül bűbájosak, karizmatikusak, tehát ők nagyon is tudják, hogy hogyan kell a megfelelő embereket lenyűgözni és maguk mellé állítani. És mint már itt elmondtam, tehát itt egy nagy hasonlóság van egy primer pszichopatához képest, aki szintén egy nagyon karizmatikus jelenség. Aztán ott van náluk a kedvesség és a segítőkészség. Tehát a narcisztikus külvilágnak nagyon gyakran egy ilyen segítőkész, kedvesnek mutatkozik, és ezzel is erősítve ugye azt a képet,
hogy ő megbízható, ő egy jó ember, egy jó szívű ember, tehát mindenkivel azt láthatod, hogy kedves, udvarias, megértő, tök jól el tud beszélgetni, tehát kedélyesen elbeszélget. Mi a valóság? Tehát most akkor áttérünk, ez ugye ment a külvilágnak. A valóság, a belső kör áldozatai, tehát mi az, ami valójában a színfalak mögött játszódik. Tehát ezzel szemben a hozzájuk legközelebb álló személyek, gondolok itt a családtagokra, a szerelmi partnereikre, de talán egyes nagyon közeli barátokra is lehet itt gondolni, tehát ők viszont teljesen az ellentétét ismerik ennek. Önzőség és kisajátítás. Narcisztikusok rendkívül önzők. Minden figyelmet, mindent a környezetükben, minden erőforrás csak és kizárólag magukénak akarnak. És ez hát a körülöttük lévő emberek rovására megy, ugye kisajátító, kontrolláló, manipulatív, féltékeny. Ott van náluk az empátia hiánya, az érzelmi empátia hiánya. Bár kifelé narcisztikus, tehát nagyon empatikusnak tűnhet, hát valójában hiányzik belőlük az empátia, tehát nem képesek mások érzéseit valóban átélni, és csak akkor mutatnak valamiféle empátiát, ha számukra valamilyen előnnyel jár, de természetesen itt nem valódi empátiáról beszélhetünk, hanem álempátiáról, tehát a narcisztikusnál megfigyelhető, hogy érdekemberek. Minden az érdek körül forog, tehát kiből mit tudnak kinyerni. Érdekkapcsolataik vannak, nincsenek igaz barátaik, az egész baráti hálózatuk csak és kizárólag érdekekre épül. Abúzív viselkedés. A narcisztikusok azok bántalmazzák a hozzájuk legközelebb állókat. Akár verbálisan, tehát szóbeli bántalmazásról beszélhetünk, érzelmi bántalmazásról, pszichológiai bántalmazásról, vagy hát talán egyes esetekben fizikai bántalmazásról, tehát ez a viselkedés azonban az biztos, hogy ez mindig rejtve marad a külvilág előtt, különösen, ha ez nem fizikai bántalmazás. És a narcisztikusokra el kell, hogy mondjam, hogy nem igazán jellemző a fizikai bántalmazás, tehát egy narcisztikus nagyon is jól tudja, hogy a szavaik azok sokkal mélyebbek, tehát ezek a szavak nagyobbat ütnek bárminél, plusz a narcisztikusokról elmondható az is, hogy félős emberek, tehát félnek a fizikai bántalmazás úgymond jogi következményeitől, tehát nem akarnak rendőrségi, bírósági ügyet ebből, tehát az esetek döntő többségében egy narcisztikus az verbális, tehát szóbeli bántalmazást alkalmaz, ugyanis, mint már elmondtam, tudják, hogy ez sokkal nagyobbat üt, másrészt, ami fontos, hogy ennek nincsen látható nyoma. És akkor elérkezünk ahhoz a ponthoz, amikor ugye kialakul ez a patthelyzet, tehát az áldozatoknak a küzdelme, hogy a narcisztikusok áldozatai azok ilyenkor egy nagyon nehéz és fájdalmas helyzetben találják magukat, és akkor felírtam ide néhányat, hogy miért. Tehát először is ott van a megértés hiánya. Tehát mi az, amit az áldozatok éreznek? Hát azt érzik, hogy senki sem érti meg őket, mivel a külvilág az egy teljesen más képet lát a narcisztikusról. Ez pedig izoláltság érzéséhez vezethet, tehát az áldozat az totál úgy érzi, hogy egy kelepcébe került, egyedül van, senki nem érti meg, ha beszél valakinek, akkor nem érti, hogy miről beszél. Következő, kételkedés önmagunkban és a gázlángozás. Tehát narcisztikusok alkalmaznak gázlángozást, tehát az áldozat elkezd kételkedni a saját valóságában, elkezd kételkedni a saját érzéseiben, az emlékeiben, a külvilág számára pedig hát ezt igen nehéz lehet felismerni, hogy valójában mi az, ami történik, hiszen az embereknek a java része az nem rendelkezik alapszintű pszichológiai ismeretekkel sem, így nem ismerik fel a rejtett bántalmazást, és hát gyakori ez az eset, hogy ilyenkor is, ugye, akinek elmesélni a történetet, a bántalmazót védik, tehát nem tudja, hogy ő a bántalmazó, mivel a bántalmazó az olyan ügyesen csűri, csavarja ezt az egészet, hogy elhiteti, hogy itt ő az áldozat, holott a másik személy az áldozat, te vagy az áldozat. Aztán ott van, amit említettem már előbb, tehát a bizonyítékok hiánya, hogy mivel a narcisztikusoknak a manipulációs technikái, azok hát általában azt lehet mondani, hogy rendkívül kifinomultak, az áldozatoknak hát nehéz lehet konkrét bizonyítékokat felmutatni a bántalmazásra, mivel a narcisztikus abúzus, tehát mint elmondtam, az nem igazán fizikális, tehát sokkal inkább verbális, tehát szóbeliről beszélhetünk. A fizikai bántalmazás az sokkal inkább köthető a szociopatához, vagy a borderline személyiségzavarban szenvedő, rendkívül impulzív emberekhez. Miért ennyire
fontos minden narcisztikusnak, hogy ő a külvilág szemében egy ilyen tök jó embernek tűnjön. Hát először is a narcisztikus személyiségzavarral élő emberek számára kiemelkedően fontos, hogy a külvilág hogyan ítéli meg őket. Ez a szükséglet, ez abból fakad náluk, hogy belsőleg a narcisztikusok rendkívül alacsony önértékeléssel küzdenek, mélyen elnyomott szégyenérzettel, szerethetetlennek élik meg önmagukat, és nincsen stabil identitás magjuk. Ez mind a traumatikus gyermekkoruk következményei, amin keresztül mentek, tehát ennek következtében folyamatosan a környezetük visszacsatolására szorulnak, hogy fenntartsák azt a nagyon pozitív, idealizált képet, amelyet önmagukról kialakítottak, ez lenni a hamis én, mivel a narcisztikus önmagából, ez nagyon fontos megérteni, ezt sokan nem értik, hogy önmagából a narcisztikus nem tud semmit kinyerni. Üres. Így marad a külső környezet, hogy kinyerjenek mindenféle dolgot, hogy valamiféle identitást össze tudjanak maguknak rakni, mivel nincsen stabil belső identitás magjuk. A narcisztikusok tehát rendkívül bizonytalanok mindenben. A saját értéküket illetően is. Míg kifelé, mint tudjuk, igen, sugároznak egy magabiztos, karizmatikusnak, sikeresnek tűnnek, hiper-szuperintelligensnek, tehát belülről viszont állandó kételyek, félelmek gyötrik őket. A hamis énjük miatt, ez fontos, te egy teljesen más képet látsz, és az emberek 99%-a el is hiszi azt a képet, amit lát, de ez, amit látsz, ez nem a valóság, ez egy hamis én. A hamis én mögött egy traumatizált, félős, bizonytalan kisgyerek vagy, aki minden. Teljesen az ellentéte, mint a hamis én. Az önértékelésük a narcisztikusoknak folyamatosan ingadozik, és ennek stabilizálásához szükségük van arra, hogy mások elismerjék, csodálják őket, ezért rendkívül nagy erőfeszítéseket tesznek annak érdekében, hogy fenntartsák a külvilág előtt azt a látszatot, hogy ők jó emberek. És ez a törekvés, ez mi az, amiben megnyilvánul egy narcisztikusnak, tehát hogyan éri ezt el, szociális maszkok viselése, tehát a narcisztikusok azok gondosan felépítik, fenntartják azt a képet, amelyet mások előtt mutatnak, lehetnek rendkívül sikeresek, segítőkészek, empatikusak a nyilvánosság előtt, hogy elnyerjék ezzel mások elismerését, csodálatát. Elismerés és dicséret keresése, minden lehetőséget megragadnak, hogy mások dicséretét, elismerését valahogyan kivívják, legyen itt szó munkahelyi sikerekről, különféle társadalmi eseményekről, hétköznapi helyzetekről. Hát az a lényeg, hogy mindig igyekeznek a középpontban lenni, és pozitív visszajelzéseket kapni. Sikerek, erények kiemelése, megfigyelhetjük egy narcisztikusnál, hogy eléggé gyakran hangsúlyozza a saját sikereit, erényeiket, hogy ezzel is erősítsék a mások szemében kialakult pozitív képüket, tehát szeretik, ha csodálják, és példaként állítják őket más emberek elé. A narcisztikusok számára az, hogy mások is jó embernek lássák őket, úgy gondolom, hogy ez létfontosságú, ez a látszat adja ugyanis számukra azt a külső megerősítést, amelyre szükségük van ahhoz, hogy elhiggyék, valóban értékesek, szerethetőek. Tehát látjuk, hogy van itt ez a kettősség, dinamikus kettősség. A belső bizonytalanság és a külső látszat fenntartásának a szükséglete. Ez a narcisztikus személyiségzavar egyik legjellemzőbb és leginkább problémás vonása, tehát a narcisztikusok folyamatosan arra törekszenek, hogy a külvilág az pozitívan értékelje őket. Ez az egyetlen módja annak, hogy a saját magukról is pozitív képet tudjanak kialakítani. Tehát enélkül az önértékelésük, ami rendkívül ingatag, összeroppanna, szembesülniük kellene azzal a mély belső űrrel és értéktelenség érzéssel, amelytől retteg egy narcisztikus. Oké, de ha a narcisztikusnak ennyire fontos a külvilág felé mutatott jó kép, akkor miért egy vadállat a hozzá legközelebb álló személyekkel? Miért pusztítja a hozzá legközelebb állókat egy narcisztikus a közvetlen környezetében? Miért nem viselkedik velük normálisan? Erre a kérdésre van egy komplex válasz, és akkor most ebben a videóban nem ismétlem most önmagam, tehát ennek a videó végére ide majd az ajánlott videókhoz, amik felszoktak itt ugrani, beteszem ezt a videót, ami foglalkozik ezzel specifikusan. A címe
nem biztos, hogy pontosan ez, tehát hogy minden narcisztikus bántalmazó, a patológiás narcizmus, valami ilyesmi a címe, de lehet, hogy pont ez a címe. Tehát ez az egyik válasz erre. A másik pedig az, hogy a narcizmus, ez egy spektrumzavar, és nem minden narcisztikus a skálának a legtetején helyezkedik el. A narcisztikusok a magánéletben azért is lehetnek bántalmazóak, mert a belső bizonytalanságuk és az alacsony önértékelésük miatt folyamatosan szükségük van arra, hogy másokat leértékeljenek. De miért? Azért, mivel hogy másokat leértékel, ezzel önmagát felértékeli, tehát jobban érzi magát, téged leértékel, magát pedig felértékeli, tehát a legközelebbi személyekre vetítik ki az állandósult belső frusztrációikat, feszültségeiket, mivel ezeket az embereket, tehát a hozzá legközelebb állókat tekintik úgymond egy biztonságos célpontnak. Az intimitás és a közelség az szintén fenyegetően hat rájuk, mert rámutathatna a saját gyengeségeikre, sebezhetőségeikre, az abúzív viselkedésükkel így kontrollt, hatalmat próbálnak gyakorolni, elkerüljék a mélyebb érzelmi kötődést és a sebezhetőséget. A bántalmazás az egyben egy mód arra, hogy elnyomják és elhárítsák azokat a félelmeket, azokat a szorongásokat, amelyek tulajdonképpen valójában önmagukból fakadnak, így a narcisztikusok a magánéletben a hozzájuk legközelebb állókat abúzálják, tehát a legközelebbi kapcsolataikban, így mondanám, hogy manifestálják a belső bizonytalanságaikat, önértékelési problémáikat, és ennek a levét igen, azok isszák meg, akik hozzájuk a legközelebb állnak, a családtagok és az aktuális szerelmi partnerei. Milyen megoldási lehetőségek vannak egy ilyen helyzetre és támogatás, tehát ahhoz, hogy az áldozatok azok ki tudjanak lépni ebből a mondhatni, hogy padhelyzetből és segítséget kapjanak, erre többféle stratégiát is alkalmazhatnak az áldozatok, tehát először is nagyon fontos támogatói hálózatok kiépítése. Az áldozatok számára fontos, hogy olyan támogatói hálózatot alakítsanak ki, amelyben ők tényleg megbízhatnak, és ahol valódi empátiára és megértésre találhatnak, tehát olyan személyekkel beszélni, akik átélték ezt az egészet, és tudja, hogy miről beszél. Ott van a szakértői segítség, ez kihagyhatatlan, pszichológusok, pszichiáterek, terapeuták, más mentális egészségügyi szakemberek, tehát ezeknek a személyeknek a szakszerű támogatása az nagyon hasznos lehet az áldozatok számára, ugyanis ezek a személyek segíthetnek az érzelmi feldolgozásban, ennek az egész kialakult helyzetnek a kezelésében, tehát ezek a személyek, az szakemberek, ezek igen meg fogják érteni, hogy miben vagy benne, mivel pontosan tudják a narcisztikus abúzálás különféle formáit. Tudatosság növelése, tehát ha növeled a tudatosságod ebben a témában, a narcisztikus személyiségzavarral kapcsolatban, akkor ez úgy gondolom, hogy igencsak segíthet abban, hogy te is jobban megérz, és másoknak is át tud adni ezt a tudást, hogy felismerje a narcisztikusok által elkövetett bántalmazást, ezért vannak ezek a videók, így ha úgy gondolod, terjeszd és küld el ezt a videót olyannak, akinek úgy gondolod, hogy most ezt mindenképpen látnia kellene. Ennyit mára. Ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámon nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300 ezeket az ajánlott videókat. Ajánlom még ehhez a témához kapcsolódóan. Köszönöm a figyelmet,